Nagy szeretettel köszöntjük az ünneplő gyülekezetet és a konfirmáltak találkozójára érkezett testvéreinket. Jó az Úr, menedék a nyomorúság idején, és ő ismeri a benne bízókat, gondja van a hozzá folyamodókra. Ámen. Kegyelem néktek és békesség Istentől, ami mennyei jó atyánktól, és az ő szent fiától, az értünk meghalt és feltámadott Úr Jézus Krisztustól. Ámen. Testvéreim, fennállva a 374. dicséretünket énekeljük az első versével, a 374. dicséretünk első versét énekeljük a pünkösdök jeles napján, Szentlélek és Krisztus. Vagy ahogy Eszti néni tolmácsolásában hallottuk az anyáknapi verset, amíg azt a kaput sarkig tárják érted, amíg nem kopognak üresen a léptek, csak addig menj haza, amíg hazavárnak, még vállára borulhatsz az édesanyádnak. Kedves konfirmáltak találkozójára érkezett testvéreim, Isten hozott benneteket, nagy szeretettel köszöntünk még egyszer mindenkit. Jöjjetek testvéreim, hívjuk segítséghez! Ami segítségünk, ünnepi istentiszteletünknek megáldása és megszentelése jöjjön valóban az Úrtól, aki Atya, Fiú és Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök és igaz Isten. Ámen. Foglaljuk el a helyünket, testvéreim, és énekeljük a 475. énekünk mindhárom versét a hosszabb igeszakrai meghallgatás előtt, a 475. dicséret mindhárom versét, így hívjuk segítségül az Urat, imádkozzatok és buzgón kérjetek.
első gyülekezet példáját tárja elénk az apostolok cselekedeteiről írott könyv második rész 42. versétől a 47. versig terjedő szakaszból. Ezek pedig kitartóan részt vettek az apostoli tanításban, a közösségben, a kenyér megtörésében és az imádkozásban. Félelem támadt minden lélekben, és az apostolok által sok csoda és jel történt. Mindazok pedig, akik hittek, együtt voltak, és mindenük közös volt. Vagyonukat és javaikat eladták, szétosztották mindenkinek, ahogyan éppen szükség volt rá. Napról napra álhatatosan, egy szívvel, egy lélekkel voltak a templomban, és amikor házanként megtörték a kenyeret, örömmel és tiszta szívvel részesültek az ételben. Dicsérték az Istent, és kedvelte őket az egész nép. Az Úr pedig napról napra növelte a gyülekezetet az üdvözülőkkel. Valóban köszönjük szépen az igeolvasás szolgálatát. Azt hallottuk az igében, hogy a Szentlélek az egységnek, a békességnek és a szeretetnek lelke, és mint egy nagy család úgy volt együtt az első gyülekezet. Így a helyünkön maradva csendesedjünk el és imádkozzunk. Gondviselő mennyei édesatyánk az Úr Jézus Krisztusban, valóban igaz, hogy a mindenütt jó, de a legjobb otthon, és mi olyan sokszor hazavágyunk, haza a szülőfalunkba, haza a szülői házba, előjönnek bennünk a gyerekkori emlékek, a gondtalan boldog gyermekkor, és köszönjük neked, hogy te itt a te hajlékodban megszólítasz bennünket, hogy itt hazaérkezhetünk, hogy lehet a békesség otthona a számunkra ez a templom. Azért imádkozunk, hogy valóban légy itt a te igéd, a te szent lelked által, Úr Jézus Krisztus, hogy megtapasztaljuk a te vezetésedet, a te jelenlétedet, a te áldásodat. Így kérünk ma is, hogy küld el a te szent lelkedet. Ámen. Helyünkön maradva énekeljük a 377. énekünk második versét, ezzel segítségül az Urat. A 377. énekünk második versét énekeljük, Szentlélek, imádunk mi téged. Pál Macedóniába indul. Azután átmentek Frígia és Galácia földjén, mivel a Szentlélek nem engedte nekik, hogy hirdessék az igét Ázsiában. Amikor Mízia felé mentek, Bitíniába próbáltak eljutni, de Jézus lelke nem engedte őket. Erre Mízián áthaladva lementek Troászba. Egy ilyen látomás jelent meg Pálnak, egy macedón férfi állt előtte, és ezekkel a szavakkal kérlelte őt, jöjj át Macedóniába, légy segítségünkre. A látomás után nyomban igyekeztünk elmenni Macedóniába, mert megértettük, odahívott minket az Isten, hogy hirdessük nekik az evangéliumot. Még egyszer, tehát a 9. verset olvasom kiemelve, egy ilyen látomás jelent meg Pálnak, egy macedón férfi állt előtte, és ezekkel a szavakkal kérlelte őt, jöjj át Macedóniába, légy segítségünkre. Ámen. Kedves testvéreim, tegnap arról hallottunk pünkösd első napján a Nikodémussal való beszélgetésből, a János Evangélium a 3. fejezetének 8. verséből, hogy a szél ad az ugását, de nem tudott honnan jön és hova megy. Így van mindenki, aki a lélektől született, és egyetlen szó volt az üzenet,
hogy Isten szent lelke olyan, mint a szél, láthatatlan, titokzatos, de mégis nagyon is valóságos, megtermékenyíti a virágokat, hordja a magot, és ugyanakkor Isten szent lelke olyan, mint a szél. Talán ismerős, de nagyon tanúságos az a történet, amit bevezetésképpen hoztam. Mindjárt az elején megnyugtatom a testvéreket. Amikor lennálltam az úr asztalánál, akkor a kamerától nem láttam az órát, és gondoltam, hogy megkérem valamelyik presbitert, hogy majd 2 óra elteltével egy tévedőt mutogasson, ha belefeledkeznék a prédikációba, de innen a szószékről már látom az órát, úgyhogy igyekszünk tartani az időkeretet. A tanúságos, jól ismert történet, egy fiatal misszionárius, Herbert Jackson kapott egy autót, hogy segítse a munkáját. Nagy dolog volt ez akkor, az autó nagy segítség volt, de volt egy kis nehézsége, hogy nem indult el betolás nélkül, vagy pikázás nélkül. Jackson kitalált valamit, hogy megbirkózzon az autó indítás nehézségeivel. Akkor elindult otthonról, egy közeli iskolában engedélyt kért, hogy néhány gyermeket kiviessen az osztályból mindig, akik segítenek betolni az autóját. A nap folyamán pedig ügyelt arra, hogy mindig domboldalon parkoljon, vagy rövid látogatásoknál a motort járva hagyja. A fiatal misszionárius 2 éven át használta ezt a szinte zseniális módszert, ami lehetővé tette számára az öreg szolgálati autó használatát. Amikor a Jackson család rossz egészségi állapota miatt kénytelen volt elhagyni a terepet, új misszionárius érkezett a misszió élére. Jackson elmagyarázta az új misszionáriusnak az autó beindításának a módszereit, csinyát, binyát. A fiatalember viszont kinyitotta a motorháztetőt és vizsgálódni kezdett. Na hát, Dr. Jackson, szakította félbe. Azt hiszem, az egyetlen baj a meglazult kábel. Meghúzta a kábelt, megnyomta az indítógombot, és a motor már is feldőlött nagy meglepetésre. Dr. Jackson 2 éven át használta a saját módszereit, és hordozta feleslegesen a problémát. Az autó beindítására szükséges áramerő mindig is ott volt, csak megfelelően csatlakoztatni kellett rá a kábelt. Tegnap a Niagara vízesésről hallottunk, mint a legnagyobb kihasználatlan természeti erő, és hallottuk, hogy igazából a Szentlélek a legnagyobb kihasználatlan erő. Ma pedig egy autókábelről a lényeg ugyanaz, ott van az erő. Isten szent lelke ma is tud és akar segíteni, ahogy egy énekben megfogalmazódik. Emberi erőködés helyett hívjuk segítségül az Urat. Ma erre bátorít pünkös ünnepén bennünket Isten igéje. Hívjuk segítségül, úgy, mint az első gyülekezet, ahogy hallottuk a hosszabb ige szakaszban. Hívjuk segítségül Istennek szent lelkét, hogy a mi életünkben is mennyei felülről való erő áradjon. Olyan nagy szükség van erre, mikor elfogy az erőnk, hogy kapjunk felülről erőt, hogy bírjuk az előttünk levő utat, hogy ne roskadjunk össze a terhek alatt. Engedjék meg a testvérek, hogy egy személyes vallomással kezdjem, ahogy tegnap is. Ez a kevésbé ismert biblia történet helyeződött a napokban a szívemre, és azért is áll közel a szívemhez az ige, mert köze volt az ide kerülésünkhöz. Ez az ige bátorított minket, amikor ide Magyaralmásra meghívást kaptunk, és igent mondtunk a hívásra. Meggyőződéssel, hogy Isten nyitotta ezt a kaput a számunkra. Noha évekig megvoltak még a terveim a sáregresi gyülekezetben, mégis Isten belenyúlt, beleszólt az életünkbe, és kaput nyitott, és az ő szent lelke által 13 évvel ezelőtt ide vezetett minket. Örömmel mondom, hogy azóta is a helyünkön vagyunk, és szeretnénk itt lenni. Isten szent lelke a misszió lelke. Isten szent lelke vezet, kapukat zár be, és kaput nyit előttünk is. De valljuk meg őszintén, főleg a régebb óta fiatal, vagy talán nem bántó, ha azt mondom, hogy az idősebb testvérek tudnának erről sokat beszélni, akik már kisgyermekként átélték a háború borzalmait is, hogy milyen nehéz. Milyen borzasztóan nehéz, amikor romba dől minden. Amikor Isten lezárja egymás után előttünk az utakat, és álmok szertefosszanak, és nem látjuk a jövőt. Isten keresztbe húzza a számításainkat, nem látjuk az utat, a folytatást, nem látjuk azt, hogy egyáltalán hogyan tovább. De azt gondolom, nem csak az idősek, hanem még az ifisek is jól értik ezt az igét, mert mindannyiunk életében volt már ilyen, hogy Isten lezár egy körülménysorompót, aztán egy másikat is, és mi nem értjük, hogy miért, csak kerestük az utat, hogy hogyan tovább. És tényleg nagyon rossz átélni, amikor beleírjuk magunkat valamibe, és előttünk, az órunk előtt
becsapódik egy ajtó. Mindjártunk már így ismerős érzés. Na most Pálék is valami egészen hasonlót éltek át itt az igében, hogy becsapódik előttük nem egy, hanem több ajtó is. Menni akarnak egyik irányba, de Isten lelke nem engedi őket, aztán egy másik irányba, aztán a Szentlélek nem engedi őket, Jézus lelke nem engedi őket. Isten szent lelke a misszió lelke, de Pál apostol is, mivel a Szentlélek betöltötte a szívét, és Krisztus a lélek által ott él az apostol szívében, életében, szintén missziós ember, missziói lelkületű, megy, amerre a lélek hívja, engedi, vezeti. Itt azonban egy darabig az első néhány versben úgy tűnik, hogy inkább csak lezárt utak vannak előttük. Lezárt utak. Ismerős? Otthon érdemes a 15. fejezet 36. versétől elolvasni az előzményeket, egy rövid kitérőt, engedjenek meg a testvérek. Nagyon szeretjük a Szentírást azért, mert őszinte és nem kertel az emberrel kapcsolatban. Milyen őszinte a Biblia, mert azt is leírja, hogy mindjárt az indulásnál feszültség támad, missziói útra mennek, és nem szépíti a dolgokat, olyannak mutatja az embert, amilyen, és milyen keveset változott a világ, az ember szíve a 2000 év alatt. Ismerős, de sokszor ma is pont, mikor indulunk valahová, akkor támad feszültség, mert nincs meg a kocsikulcs, nincs egyetértés, és az ördög éket ver közénk, pont, mikor a legnagyobb nyugalomra, a legnagyobb békességre lenne szükség egy hosszú út előtt. Feszültség támad tehát Pál és Barnabás között, Márk miatt, mert Pál azt mondta, ne vigyük magunkkal a fiatal Márkot, Pál radikális, konzervatív, következetes, ne, mert az előző missziós útról visszafordult, nem akar újra így járni az apostol. Barnabás azonban ragaszkodik ahhoz, hogy az unokaöccse is velük menjen. Mindjárt szakadás van. Barnabás adna egy második esélyt, és milyen jó az Isten, testvéreim, hogy még a rossz dolgokból is jót tud kihozni. Hiszen a végeredmény az lesz, hogy Pál Szilásszal, Barnabás pedig Márkkal indul hirdetni az evangéliumot, tehát most már nem egy, hanem két irányba viszik Isten szeretetének az örömüzenetét. Sőt, később olvashatjuk a Bibliában, hogy Pál és Márk kapcsolata is rendeződött végül. Nagyon érdekes a mai történetünkben, hogy nem tudjuk pontosan, hogyan jelentette ki magát az Isten Páléknak. Csak azt olvastuk, hogy a Szentlélek nem engedte őket, nem engedte nekik a lélek. Voltál már te is így, hogy valahová, valamiért nem engedett az Isten szent lelke? Testvéreim, de sokszor csak évek, évtizedek múltán látjuk be mi is, ha belátjuk, hogy amikor Isten lezárt egy-egy körülménysorompót az életünkben, akkor az is a javunkra volt. Ahogy egyik másik helyen mondja a Szentírás, hogy akik Istent szeretik, azoknak minden javukra van. Még itt is voltam, amikor egyik ifistársunk lekésett egy vonatot. Megesik az emberrel, pedig nagyon szerette volna elérni, sietett volna haza, de valamiért lemaradt arról a vonatról. Tudjuk, hogy milyen érzés, amikor lekésünk egy vonatot, amit nagyon szerettünk volna elérni. Nos, ő lemaradt arról a vonatról, amelyről a híradásokban is hallhattunk. 94. decemberében a szajlói vonatbaleset miatt, amelyben 27-en ott a helyszínen veszítették életüket, és még 4-en a kórházban haltak meg. Az áldozatok közül a legidősebb 84, a legfiatalabb alig 8 éves volt. Ő, Márti, ez az ifistársunk, valamiért lemaradt erről a vonatról. És hány meg nem hallgatott, vagy másként meghallgatott imádságban a mi életünkben, amiről később beláttuk, hogy igen, Atyám, mert így volt kedves te előtted. Keresztül húztad, amit én akartam, de azért, mert te valami más. Te valami jobbat készítettél az én számomra, csak ezt akkor én még nem láttam. Nem tudjuk, hogy Páléknak hogyan jelentette ki Isten az ő akaratát 2-3 alkalommal is, ez titok, de az biztos, hogy egyértelmű volt Isten vezetése, hogy ma is nyilvánvalóvá tudja tenni az Isten számunkra az ő akaratát, ha kérjük, ha hívjuk, ha várjuk és valóban figyelünk rá. A lényeg, hogy Páléknak nem lehetett menni északra, aztán keletre sem. Valahogy Isten megakadályozta őket, mert más terve volt velük. Lehet, hogy a szívük mélyén érezték, hogy ez nem jó út, hogy a lélek nem engedi őket. Az is lehet, hogy valami valóságos akadályt gördített az Isten az útjukba. Nem tudjuk, de az igen, hogy megakadályozta őket. Többször is, hogy a saját útjukon menjenek. Mikor a teológiára készültem, már említettem a testvéreknek, Dolmási Bibliaiskolába jártam, és egy év elvégzése után
Bizonytalan voltam, hogy tovább. Az ottani vezetők próbáltak rábeszélni, hogy maradjak még egy évet. A szívemben ott volt a vágy, hogy megyek a pataki teológiára. És egyik héten úgy éreztem, hogy menni kellene, a másik héten úgy, hogy maradni. Aztán eljutottam egy pontra, hogy nem tudom, hogy mit akarok. És elengedtem, és letettem az Isten kezébe. És akkor tudta megmutatni az Isten, hogy mit akar ő, hogy mi az ő terve, mi az ő célja az életemmel. Eddig soha nem találkoztunk volna, hogyha akkor nem indulok el a pataki teológia felé. Isten belenyúlt az életembe, és elindított egy úton az áldás útján. Testvéreim, mennyit kell várni, sokszor és térdelni, tusakodni, harcolni, imádkozni, és milyen nehéz, mikor folyton akadályokba ütközünk, úgy, mint Pálék, és nem értjük, hogy miért. Nem értjük, hogy miért pont én. Hogy miért velem történik ez. Uram, miért? És hogy meg tudunk terhelődni az órunk előtt becsapódó ajtók miatt, van, amikor hónapig, sőt évekig is. Egy éjjel látomás jelent meg Pálnak, egy makedón férfiát előtte, és ezekkel a szavakkal kérlelte őt, jöjj át Makedóniába, és légy segítségünkre. Pedig Isten nem csak Pálnak adta látomásban azt az elhívást, ami érthető, világos és egyértelmű volt, hanem ma minket is megszólít. Hogy is írja a Jelenések könyvében, íme nyitott ajtót adtam eléd. Íme nyitott ajtót adtam eléd, amit senki sem zárhat be. Vagy ahogy tegnap hallottuk az úrvacsorára hívogatásban Jézus szavait, jöjjetek én hozzám jöjjetek, mondja Jézus ma is. De sokszor a körülményeink miatt nem látjuk ezt a nyitott ajtót. A lezárt körülménysorompók, a nehéz próbák miatt, a könnyeink miatt nem látjuk ezt a nyitott ajtót, ami előttünk van, mert még mindig a korábban előttünk bezárult ajtókra figyelünk. Amikor látják a becsapódó ajtókat, akkor nem keseregnek, hanem könyörögnek, imádkoznak. És milyen jó, hogy ezt mi is naponta megtehetjük, kérhetjük, kereshetjük Isten válaszát. Kereshetjük a nyitott ajtót, mert Isten nem kívánságautomata, testvéreim. Sokan úgy gondolják, Isten kívánságautomata, mert bedobjuk az imádságot, és azonnal kijön a válasz. Valamikor várni kell, valamikor keresni, imádkozni, tusakodni és könyörögni kell kitartóan, hogy Pál apostolék is tették. Pálék könyörögnek, és itt most már azt is megtudjuk a Bibliából, hogy Isten látomásban, egy éjjeli látomásban mutat utat, látomásban szólítja meg őt az apostol, egy éjjel látomás jelent meg Pálnak, egy makedón férfi állt előtte, és ezekkel a szavakkal kérlelte őt, jöjj át Makedóniába, légy segítségünkre. Végül még egy érdekesség, egy fontos mozzanat, most csodálkoztam rá nemrég, amikor erről olvastam, nem tudjuk pontosan így van-e, minden esetre engem nagyon elgondolkodtatott. Azt olvastam, hogy ez a görögös öltözékben, így ismerette föl Pál, hogy egy makedón férfiről van szó, ez a görögös öltözékben megjelenő makedón férfi nem csak látomásban, hanem aztán valószínűleg valóságosan is megjelent neki. És úgy ő talán maga Lukács volt, a pogány orvos. A pogányból lett keresztény orvos, aki le is írta Isten szent lelkének indítására nem csak a róla elnevezett evangéliumot, hanem az apostolok cselekedeteiről, pontosabban a Szentlélek cselekedeteiről szóló könyvet is. Abból gondolhatjuk ezt, hogy ettől a perctől jelenik meg a mi szó a szövegben. Eddig harmadik személyben beszélt mindig, ők jöttek, mentek, ezt csinálták, azt csinálták. Innentől azonban azt olvashatjuk, a látomás után nyomban igyekeztünk elmenni. Lukács bekapcsolódik a történetbe, ott van személyes, szemtanú résztvevő, átélője az eseményeknek. A látomás után nyomban igyekeztünk elmenni Makedóniába, mert megértettük, odahívott minket az Isten, hogy hirdessük nekik az evangéliumot. Az utolsó gondolat, hogy azonnal, hogy nyomban, hogy rögtön, hogy tüstén, hogy megértettük az Isten akaratát. Mert testvéreim, ha nem indulunk azonnal, a második hang az már a miénk lesz. Akkor halogatunk, hogy talán kicsit majd később ráérünk arra még. A harmadik hang pedig már a sátántól jön, aki teljesen el akar bizonytalanítani minket Isten vezetésével kapcsolatban, és azt mondja, hogy nem is kell neked most oda menni. Ráérsz még, majd elmegyünk máskor. Itt azt olvastuk, hogy azonnal, hogy nyomban igyekeztünk. És Lukács írja, aki részese az eseményeknek, ma is nem holnap, mert holnap már késő lesz talán. Pálék, amikor megértették, hogy ez Isten szent lelkétől való üzenet, és vezetés, és meghallották a szívükkel, és nem csak a fülükkel, hogy menjetek, akkor ők elindultak és mentek.
Egy éjjel látomás jelent meg Pálnak egy makedón férfián előtte, és ezekkel a szavakkal kérlelte őt, jöjj át Makedóniába és légy segítségünkre. A látomás után nyomban igyekeztünk elmenni Makedóniába, mert megértettük, odahívott minket az Isten, hogy hirdessük nekik az evangéliumot. Egy ismerős verset hoztam befejezésképpen, Turmezei Erzsébet egy versét, az a címe, hogy Igen, Atyám. Igen, Atyám, most már csak arra vágyom, hogy amíg itt fekszem a beteg ágyon, Te nagyon meg tud növekedni bennem. S taníts meg újra kisgyermekké lennem, könnyű keresztem, hogy ne hordanám, örömmel békén, igen, Atyám. Igen, Atyám, most már csak arra kérlek, ne haragudj, hogy amért fel nem érlek, hogy amért utait homály borítja, és nem találom, hol a próbák nyitja, nem tudja rögtön mondani a szám, örömmel békén, igen, Atyám. Keresztül húztad, amit én akartam, feltetted bennem, amit eltakartam. Csak a hit éget fényt ragyogva rám. Köszönöm néked, igen, Atyám. Olyan jó gyenge, erőtlennek lenni. Olyan jó magam egészen letenni. Olyan jó tudni, hogy semmit sem érek, semmit sem bírok, gyarló földi félek. Kegyelem minden, hogy ne mondanám, hittel az Amen, igen, Atyám. Igen, Atyám, gyönge, erőtlen bárány, pihenek most már hű pásztorom vállán, s ő szeliden visz az úton előre, híves forrásra, kies legelőre, s háladalával telik meg a szám. Köszönöm néked, igen, Atyám. Amen. Jöjjetek, imádkozzunk. Drága megváltó Istenünk, mennyei édesatyánk az Úr Jézus Krisztusban, köszönjük, hogy Te elküldött szent lelkedet. Tudjuk, hogy milyen küszködés, milyen erőlködés, milyen hiába valóság az életünk a lélek nélkül. Utat tévesztünk, eltévedünk, elvesztünk, de a Szentlélek által újra reménykedni kezdünk. A Szentlélek által újra öröm költözik a szívünkbe. A Szentlélek által erőt kapunk, akkor is, ha erőnket meghaladó út van előttünk. A Szentlélek által a Te igédből átéletjük, hogy bekötözöd a sebeinket, hogy bátorítasz, hogy vigasztalsz, hogy erősítesz minket naponként. A Szentlélek nélkül elbukunk, de ha Te erősen fogod a kezünket, akkor megállunk a harcban, akkor kiálljuk a próbákat. Akkor mi is tudunk így imádkozni a legnehezebb betegségben, próbák idején is, hogy igen, Atyám, igen, Atyám. Így könyörgünk valóban a betegeinkért, hogy Te légy az ő gyógyítójuk, a kezelésekre járó testvéreinkért, hogy Te áld meg, Te őrizd meg, Te tartsd meg őket, ne engedd el a kezüket. Könyörgünk Istenünk a gyászoló és emlékező testvéreinkért is, hogy Te légy az ő vigasztalójuk. Köszönjük, hogy elküldted a pártfogót, hogy elküldted a Te lelkedet, Úr Jézus Krisztus, hogy nem vagyunk egyedül, hogy nem vagyunk árvák, mert Te eljöttél a Te ígéreted szerint. És köszönjük, hogy azt is megígérted, hogy velünk vagy, és velünk maradsz minden napon a világ végezetéig. Segíts, Úr, hogy tudjunk megmaradni a keskeny úton, hogy ne tévesszük el a célt, hogy tudjunk naponként rád föltekinteni. Őrizd meg bennünket a Te utadon, és add, hogy egy napon a Te ígéreted szerint megérkezzünk hozzá. Amen. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert Tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Testvéreim, vigyük haza Isten igének üzenetét a szívünkben, foglaljuk el a helyünket, és most énekeljük a 265. énekünk első és második versét, utána pedig az ifjúság énekszolgálata és egy vers következik.
Varga Gyuláné, pünkösdvárás. Istennek lelke szerte jár. Az új pünkösd itt van közel. A kissereg epedve vár, Szentlélek Isten, ó jöve. Mint lágszellő, folyvást fúvalsz, kérő szavad mindenre hív, s megnyílik, amerre áthaladsz, sok ütre váró, már szomjas szív. De hány szív van, mely még setít? A télnek álma ráborul, nem érzi tavasz kezdetét, pedig fölötte átvonul. Jöjj, lélek, lobbanj égi tűz, jöjj zúgó szélnek szárnyain, álmod, közönyt, halált elűzz, szívünk előtte tárva én. Ó, adj erőt, tüzed belénk, hadd csapjon szerteszét a láng, igéd, miből csak tördelénk, harsogjon égi küldgyanánt, fölrázva álmodók hadát, s kit fogva tart a bűnhalál, lássa meg mind a Golgotát, hol rá bocsánat, s béke vár. Szent lelket tölts ki ránk, Uram, tisztíts, szenteld meg népedet. Hadd zengjen szívünk, s ajkunk, pünkösdi hála neked. A másik ének, amivel szeretnénk köszönteni a gyülekezetet és a konfirmáltak találkozójára érkezett testvéreket, Légy bátor szívem. Lassíts végre, állj meg, nézd fel, hadd fejtsd be terveid. Útja magasan, innen felfelé,
átadom a szót a szokásaink szerint Eszkidélinek. Köszöntöm a gyülekezetet és a meghívott vendégeket. Örülünk, hogy ilyen szép számmal megjöttetek. Gondolkoztam azon, hogy én ezt a szerepet átadom másnap, mert eljárt felettem az idő. És olyan hangot kaptam, hogy nem teheted. Tessék csinálni. Szóval fogadtam. Nem mindig szoktam szót fogadni. Most a legfiatalabbakat hívom előre, hogy az idősebbek ne álljanak olyan sokat. 10 éveseket szólítom. Józsáné Brigitta, Farkas Gábor, Huszár Dávid, aki kimentséget kérte tőlem. Pongrácz Lilla, Szabó Zsolt, légy szívesen. Pap Eszter, Tamás Miklós, Györök Bernadett, Pak Tibor, Szántó Péter, Vinica József, Huszár Elba, és ha valaki véletlen nem olvastam volna föl, akkor légy szíves. Pedig föl vagy írva. Most a 20 éveseket Alföldi Szabolcs, Csöngeni Nikolett, gondolom, hogy kimentem Szolgát, Kacsona Máté, Kis Dániel, Sáfrán Gábor, Tardi Gábor, azt nem találtuk meg, nem tudjuk, hogy Tóth Péter, Vas István, évesek. Lengai Klári, hát úgy tudom, hogy nem lát, majd őtet meglátogatom. Rideg Ilona,
Erzsébet, Kulcsár Erzsébet, évesek, Páfi Sándor, Csöngedi Jóska. Csöngedi Jóska, ne aggódjanak. Kevesen vagyunk, de De számon vannak tartva. Tóth Lajos, Vas László, vagy 2 év kimarad minden évben. Segítséget kérek is. Vezette mondjuk egy imádságot, és én nagyon hálás vagyok a testvérekért, akik eljöttek. Csendeskedjünk el egy imádságnak. Úr Jézus Krisztus, jó most visszagondolni arra, amikor egy napon fogadalmat tettünk a gyülekezet szín előtt és Te előtted, és köszönjük, hogy Te azóta is fogod a kezünket, köszönjük, hogy számíthatunk rá. Azt is köszönjük, hogy velünk együtt harcolsz a harcainkban. Köszönjük a Te áldásodat, a Te gondviselésedet, és köszönjük a próbákat is, amelyekben velünk voltál. Kérünk valóban, hogy áld meg a testvéreinket, hogy naponta érezzék Szentlélek Úristen a Te jelenlétedet, a Te segítségedet, a Te áldásodat. Légy velük és maradj velük mindörökké. Valljuk meg a hitünket is, kérném a gyülekezetet is, hogy álljunk fel és mondjuk el együtt az apostoli vallást, tegyünk vallást a mi hitünkről. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, ami Urunkban, aki fogadtatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették. Alázállt a poklokra, harmadnapon feltámadt a halottak közül, felment a mennybe, ott ül a mindenható Atya Isten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszem az egyetemes keresztény Anyaszent Egyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test feltámadását és az örök életet. Amen. Egy áldással készültünk, ezt így fennállva fogadjuk. Áldjad lelkem az Urat, és ne feledd el, mennyi jót tett veled. Ő megbocsátja minden bűnödet, meggyógyítja minden betegségedet, megváltja életedet a sírtól, szeretettel és irgalommal koronáz meg. Én veled vagyok, megőrizlek téged, akárhová mégy. Ezt mondja a seregeknek, Ura. Ámen. A gyülekezet foglalja el helyét, és szeretnék átadni az emléklapokat. Megkérem a jelenlévő presbiter testvéreket is, hogy egy készfogással köszöntenénk a konfirmáltak találkozójára érkezetteket. Gondokúrtól egy szép templomos bögrét, személyes tapasztalat, hogy jobban esik belőle a kávé, úgyhogy én abból kávézom, úgyhogy egy templomos bögrét fognak kapni a testvérek Gondokúrtól. Ezt én az emléklapokat fogja átadni, én pedig egy kis lelki útra volt egy gyökös tüzetet fogok mindenkinek adni. Kérem a jelölő presbiter testvéreket, hogy egy készfogással köszöntsük a konfirmáltak találkozójára érkezetteket.
készfogással nem búcsúzunk, csak köszöntjük a testvéreket. A 264-ének első versét énekeljük, és még kikerestük az éneket. Szeretném kérni a testvéreket, hogy a találkozóra érkezett testvérekkel itt a cimpérium alatt egy közös fotót készítenénk, aztán az egész gyülekezettel is készítenénk egy csoportképet. Van, aki képviselő, akik kétszer-háromszor jobb telefonnal bírnak, mint én, majd segítenek itt a fotózásban. A 264. ének első versét énekeljük az áldás előtt. Áldjon én lelkem a dicsőség erős királyát. Most azért Istennek drága népe, áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged. Ragyogtassa rád orcáját az Úr, és könyörüljön te rajtad. Fordítsa felét orcáját az Úr, és adjon neked békességet. Amen. Engedjék meg a testvérek, hogy a gyülekezet, a presbitérium, a családom és a magam nevében is mindenkinek áldott pünkösdi ünnepet kívánjak. Én már nagyon várom a hasonlított és a friss kenyereket süteményekkel, de előtte még egy fotóra várjuk majd a testvérek. Apa! Ha ő rajta van, akkor jó. Még kérjük akkor a többieket is, hogy bővüljünk ki a gyülekezettel, hogy mindenki álljon ide, legyünk rajta mindannyian, messzebb kell állni, jöjjenek a testvérek, hogy az egész gyülekezet rajta legyen. Gondok úr, gyere te is! Gyertek, Gondok úr is jöjjön? A Gondok Így úr van, nincs aki itt. látja a kamerát, annak a szemei látszódik. Tessék jönni Gondok úr gyorsan. Jön a Gondok úr. Valaki, Illés, csináljatok egy fényképet. Vagyok. Igen, Hanna, de onnan messzebbről kellene, hogy mindenki látszódjon. De a telefon meg vagy nálad? Jó. Ott benne lesz mindenki? Nem. Kicsit messzebbről, igen. Vagy lehet, hogy onnan a Muskátitól kellene fényképezni. Én nem tudok lemenni, mert besüttetek a Tessenek látván, csak fogyasztani. Gyertek. Sziasztok!